Volt egyszer egy csiga család. Ben voltak. Csiga mama, csiga papa és 5 csiga csemete. Mindegyiküknek volt saját háza és uzsonnás táskája. Csiga mama minden reggel letépett egy friss salátalevelet, azt 7 felé osztotta, és a táskákba csomagolta. Csiga papa kiadta a jelszót. Megvan már az eleség, indulhatunk feleség! És már indultak is, libasorban. Elől ment csiga mama, mögötte bámészkodott 5 csiga csemetéje, hátul vigyázott rájuk csiga papa. Minden nap megmászták a virágos dombot. Fölfelé lassan kapaszkodtak. Lassan jár a csiga briga, táskájában ellenség. Mászik vére lánya fia, csiga briga feleség. Lefelé gyorsan csúsztak. Gyorsan csúszik csiga briga, kéne már az eleség. Éhes lett a lánya fia, csiga briga feleség. A domb aljában kicsomagolták az eleséget, és eszegetni kezd. Arra ment egy éhes tücsök. Nagyot kordult a gyomra. Mennyi finom saláta, megenném egy fallásra, mennyi finom saláta. A legkisebb csiga megsajnálta az éhes tücsköt. Adott neki egy falat salátát. Tovább eszegettek. Arra repült egy csavargó madárka. Lennék egy kicsit, ennék, mindjárt vígabb lennék. A legkisebb csiga megsajnálta a csavargó madárkát. Adott neki is egy falatot. Megint tovább eszegettek. Arra futott egy vézna nyúl. Úgy lihegett, mint egy fújtató. Reggel óta szaladtak, adjatok egy falatot. Reggel óta szaladtak, a legkisebb csiga a vézna nyulat is megsajnálta. Neki adta az utolsó falatját. Mikor befejezték az eszegetést, összecsomagoltak, és hazaindultak. Elfáradt a csiga briga, elfogyott az eleség. Elfáradt a lánya fia, csiga A virágos domb tetején szembe jött velük a forgó szél. Úgy zúgott, búgott, mint egy búgó csiga. A csiga csemeték mindjárt elfelejtették a fáradtságot, és csúfolódni kezdtek. Búgó csiga! Búgó csiga! Elhallgassatok! Röstelkedtek a csiga szülők. Ne csúfolódjatok! Kérjetek szépen bocsánatot! Ám a nagy zúgás-búgásban a csiga csemeték nem hallották meg a csöndes szülői szót. Búgó csiga! Búgó csiga! Brrrr! Megelégelte a csúfolódást a forgószél. Majd adok én nektek búgó csigát. Egyszer voltam nálatok, elviszem a házatok. Azzal fogta és felragadta mind a 7 csigaházat. Megforgatta, megpörgette, mint a porszemeket. Egyszer voltam nálatok, forgatom a házatok. Úgy játszott velük, mintha labdázna. Mikor kijátszotta magát, visszapottyantotta a házakat a csigák hátára, és hahotázva elnyargalt. Ugye jó tréfa volt? Mi az a tréfa? Szepegte a legkisebb csiga. Fáradtan érkezett haza a csiga család. Szótlanul rakták le az üres uzsonnás táskákat. Holnap bocsánatot kell kérnetek a forgószéltől, jelentette ki csiga papa. És minden rendbe jön, tette hozzá csiga mama. Igen, mama, igen, papa, jó éjszakát, mama, jó éjszakát, papa.
válaszoltak kórusban a csemeték, és bevonultak a házaikba. Aludj te is, kicsim! Simogatták meg a csigaszülők a legkisebbet, aki még mindig ébren téblábolt. Azután házukba vonultak a szülők is. Az ajtót belülről jól bezárták. Bezárkózott csigamama, elaludt csigapapa, bebújtak a testvérek, csak a legkisebb csiga motoszkált a háza körül. Itt volt. Itt van. Nem, ez nem az. Ez az. Nem, ez sem az. Hol van hát? Hol az ajtóm? Nincs meg az ajtóm. Segítség! Elveszett az ajtóm! Próbálta előről, próbálta hátulról, próbálta jobbról, próbálta balról, de hiába. Nem tudok bemenni a házamba. Segítség! Abban a pillanatban megzörrent mellette a fű. Ott állt az éhes tücsök. Megreccsent fölötte az ág. Ott ült a csavargó madárka. Megdobbant előtte a föld. Ott magasodott a vézna nyúl. Mi se segítsünk leg, lesz se csiga, mi se segítsünk leg, lesz se csiga. Keressétek meg az ajtómat! Az ajtódat, de hiszen ott van, kezdte a nyúl. A házadnak a... Folytatta a madárka. Te, én! Fejezte be a tücsök. Ó, jaj! Jajgatott a legkisebb csiga. A forgószél fordítva adta vissza a házamat. Ne búcsú, legkisebb csiga, segíteni a bajodon. Hórruk, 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 a tücsök, a madárka, meg a nyúl addig hórukkoltak, míg a házat visszafordították a talpára. Tessék az ajtó, fáradj be rajta, nyugodt almas jó éjszakát. Köszönöm, barátaim! Ásította kimerülten a legkisebb csiga. Jó éjszakát, világ! És úgy aludt reggelig, mint a bunda. Reggel napsütésre ébredt. A forgószél újra vidáman táncolt a réten. Nem vagy búgó csiga, nem vagy búgó csiga, kiabálták neki kórusban a csiga csemeték. A forgószél örömében úgy elnyargalt, hogy aznap elő sem került többet. Csigamama friss saláta levelet tépett, hét felé osztotta, az uzsonnás táskákba csomagolta, aztán tépett még egy levelet, három felé tépte, s adott a tücsöknek, a madárkának, meg a nyúlnak is. Csigapapa rázendített. Megvan már az eleség, indulhatunk feleség! És elindultak a virágos domb felé. Lassan jár a csigabika, elment csigamama. Mögötte bámészkodott az öt csiga csemete. Hátul vigyázott csigapapa. Mellettük mendegélt a mindig éhes tücsök. Fölöttük röpült a csavargó madárka. Előttük nyargalt a vézna nyúl. Aki nem hiszi, keresse meg őket a réten.